Üdvillő módon mindenkinek! Az első légkondimat körülbelül 8 évvel ezelőtt telepítettem, a hűtés volt az elsődleges cél, a fűtés az csak másodlagos volt, nagyon kevés napelemmel rendelkeztünk még akkor, és kevés akkumulátorral is. Azonban eltelt közben 8 év, rengeteg fejlesztés történt ugye a hűtő-fűtő klímák terén, és most a Sunnymood Kft-nek köszönhetően kipróbáljuk a Genz napelemes klímát. Konkrétan sokkal jobb értékekkel rendelkezik, mint az előző klímám, tehát jobb hatásfokkal tud hűteni, és jobb hatásfokkal tud fűteni is, ami ugye konyhanyelvre lefordítva annyit jelent, hogy kevesebb energiából tudunk több hőt csinálni, vagy több hideget csinálni. És ugye közvetlen napelemeket is lehet rákötni, tehát nem csak a konnektorból tud táplálkozni, hanem közvetlen napelemről is tud üzemelni a készülék. Természetesen az előző készülékem nem romlott el, tökéletesen működik, és egy szakember úgy fogja azt leszerelni, hogy az felszerelhető legyen egy olyan helyre, ahol a hűtés az optimalizált tevékenység úgymond, mert ugye a fűtésre annyira nagyon nem tudunk rá számolni, és ezt is egy szakember fogja természetesen felszerelni, beüzemelni. Amikor átvettem a klímát, én akkor vettem észre, hogy mekkora hatalmas készülékről beszélünk. Konkrétan ebbe másfélszer annyi anyag van, mint a meglévő klímámba. Hát sokkal nagyobb a beltéri is, sokkal nagyobb a kültéri is. A beltérihez csomagolták hozzá a használati útmutatót, egy pár elemet, némi kis műanyag alkatrész, MC4 csatlakozó, távirányító tartó, úgy látom, hogy itt valami gyurma is egyébként. Kapunk itt némi kis csövet. Itt lesz a távirányító. Egy LCD kijelzővel ellátott kis távirányító. Nem bonyolult egyáltalán használata, úgy látom, tehát minden magától érthetődik idézőjelbe. És ugye természetesen ott van még a beltéri. Ez mekkora te? Hát ez hatalmas! Én azt hittem, csak a doboz ekkora hatalmas, de ez brutál nagy. Na ez nem semmi. Azt mondom, ez már klíma a javából gyakorlatilag. Kapunk hozzá némi kis csövet, ugye természetesen rajta a hollandi minden, vastagabbat, vékonyabbat, és egyébként, hát így ennyi, tehát itt más egyéb nincs is. Hát most így nem akarom kiszedni így hirtelen a csomagolásból még, mert felesleges lenne most így kiszedni. Én sérülést nem látok rajta, de a dobozon sem volt egyébként semmi sérülés. A doboz levéve látszik csak igazán, hogy mekkora hatalmas készülékkel állunk szembe. Nem tudom, hogy összemléltessem, hogy ez nagyon nagy egyébként az előzőhöz képest. A készülék fogad váltakozó oldalon 208 és 240 volt közötti feszültséget. A napelem oldali maximum feszültségünk 380 volt lehet, és maximum 12 amper legyen a zárlati áram. Nyilvánvalóan, ha több lesz, akkor sem lesz semmi probléma, ugyanis annyit vesz fel a készülék, amennyit tud hasznosítani, de felesleges rá többet tenni. Hűtés esetén 860 watt névleges, de egyébként 150 watt és 1100 watt között tudja magát szabályozni. Fűtés esetén 870 watt névleges, de szintén tudja magát szabályozni 150 watt és 1200 watt között. A maximum bemenő teljesítmény 1700 watt, 52 decibeles a kültéri, R32 hűtőközeggel van feltöltve egyébként, 0,83 kg, és a kültérének a súlya 33,5 kg. Hát ezért éreztem én ezt nehéznek. Ugyanis a másik kültéri az közel sem ilyen nehéz. Beüzemeltük a készüléket, maradjunk annyiba, hogy a beltéri az nagyon-nagyon csendes egyébként. Csendbe is maradok, hogy hát ha hallatszik belőle valami. Ez nagyon-nagyon csendes, maradjunk annyiba. Hallgassuk meg a kültérit. Egy kis ventilátorzaj,
meg éppen hallatszik, hogy működik a kompresszor. De valami nagyon alacsony fordulaton, tehát nagyon-nagyon vissza tudja magát szabályozni. Tombol a kánikula, természetesen a klíma kitart velünk, és csináljunk már egy olyan kísérletet. Hát jelen pillanatban kemény 1 wattot fogyaszt a hálózatból. Lenullázom. Tehát itt láthatjuk akkor 0 kW. És mai nap, ugye 23 fokra szépen be van állítva, reggel 7 órát írunk, megnézzük, hogy este 7 óráig mennyi villanyt fog elfogyasztani a hálózatból, úgy, hogy kapott egy napelem stringet. Mert hát a kulcs szó az az, hogy napközben, ameddig süt a nap, addig nyugodtan járassuk, amikor meg már vennénk a hálózatból, inkább kapcsoljuk ki. Jó, persze nyilvánvalóan olyan keveset fogyaszt, hogy akkor sem muszáj kikapcsolni, de mi volna, ha kikapcsolnánk? Tehát mennyit eszik reggel 7-től este 7-ig? Azt láthatjuk, hogy már most se kér semmit a hálózatból, szóval hát késő délután szerintem este 6 óra környékén fog leghamarabb fogyasztani a hálózatból. Mert akkorára már a napelemet egyáltalán nem fogja sütni a nap. De nézzük meg, hogy hány kilowattóra fogyott el ennyi idő alatt. Délután 1 órát írunk. Fogyik a villany, mint a veszedelem gyakorlatilag. De nem a konnektorból. A konnektorból csak a hatásos 1 watt körüli jön. Egyébként élő meddőnk van, hát nézzük már. 229 voltos a feszültség. Hát egy pici meddő azért van, igen. Hát egy tápegységnek a készenléti felvétele lényegében. És szépen tolja itt nekünk a hideget, mint a veszedelem, kint 37 fok meleg gyakorlatilag. De ez nagyon-nagyon tetszik egyébként, hogy kihúzod a koncsiból egy az egybe. Azt ő minden probléma nélkül teszi a kis dolgát. Meg se kottyan neki, de visszakapcsolom, hogyha esetleg akar hozzá csatlakozni, akkor tudja fogyasztani a villanyt. Hát túl sokat azért nem fog elfogyasztani, én úgy látom. Jó kis takarékon jár egyébként. Hú, itt azért van meleg hely, kilépve van, meleg van. Szépen teszi a kis dolgát. Azért nem alapjáraton megy, az hallatszik. Termeli a vizet, mint a veszedelem. Jó lesz majd autót mosni, meg stb. Na de hát ez van. Hát itt bent jó. Itt bent nagyon jó. Klíma nélkül nem lehet lenni. És nagyon-nagyon érződik egyébként, hogy ez 3,5-es, az előző az csak 2,5-es volt. Sokkal hatékonyabb gyakorlatilag. Tehát a jó méretezés az visszahozta a dolgot, de az, hogy napelemes, az mindent visz. Mindjárt fél hetet írunk, egyébként már bőséggel tartunk abba a helyzetbe, hogy sajnos már fogyasztunk hálózatból is, ugyanis a napelem oldalunk az már nem termel annyira. 575 watt egyébként, amit per pillanat felvesz hatásos, és 1,2 kWh ment el, hát az egész nap folyamán, bár ez az utolsó 2 óra egyébként. Nézzük csak ezt a meddőt, 2,5 amper, 0,96-os, ó, hát itt nincs is meddő. Ha működik a tápegység, akkor itt nincsen gond. Hát nagyon takarékos kis jószág. Közben valamit majdnem letapostam, semmi gond. Hát igen, látható is egyébként, megpróbálok odazombolni. Nem igazán akar a napelem oldal dolgozni. Tehát leveri a munkapontot. Na de mit akarunk már? Fél 7-kor, hát. Nem csoda, hogy nem termel semmit. Azt a dolgot már láttuk, ha kap hálózatot a klíma, akkor minden probléma nélkül működik. De mi van akkor, hogyha áramszünet van, azaz ki van húzva, szépen ide lelógatjuk, és mi elfelejtettük, hogy áramszünet van, nem is észleltük a dolgot, vagy nem tudom. Ilyenkor be tudom kapcsolni. Minden további nélkül. Tehát nem szükséges a hálózati csatlakozás ahhoz, hogy elinduljon a klíma. Minden probléma nélkül elindul. Nézzük csak meg akkor, hogy küldték és elindul. Bizony, azonnal kezd pörögni a kompresszor, és teszi a dolgát. Hát ez fergeteges. Tehát gyakorlatilag ezt olyan helyre is lehet telepíteni, ahol egyáltalán nincs hálózati csatlakozás, ugyanis mindaddig, ameddig a napelemből kap elegendő
teljesítményt, addig ő tud működni. Na ezt vártam én egy napelemes klímától. Van Wi-Fi-s applikáció is, ehhez le kell töltsünk egy applikációt. Szépen a QR kódot beolvastam, megnyitom böngészőbe, letöltöm, telepítem természetesen, megnyitjuk, egyetértünk, ugye létre kell hozzunk egy felhasználói profilt, mivel nekünk még ilyen nincs, azt mondjuk, hogy Sign Up, kiválasztjuk egyébként, hogy melyik országban vagyunk, megadjuk az e-mail címünket, bepipáljuk, aztán megkérjük, hogy küldjön nekünk egy ellenőrzőkódot, nyilván azt megadjuk, és aztán már lesz egy regisztrált profilunk. Miután az ellenőrzőkódot megadtuk, beállítjuk a jelszavunkat, ezzel a jelszóval fogunk majd belépni, meg az e-mail címmel, amit az előbb megadtunk. Megadtam a kívánt jelszót, az applikáció be is léptetett. A következő lépésünk az, hogy kapcsoljuk be a Bluetooth-t a telefonon, és csatlakozzunk ahhoz a Wi-Fi hálózathoz, ahova a készüléket hozzá akarjuk adni. Ha ezzel megvagyunk, megkeressük a távirányítón a Light gombot, ami jobb oldalt lent foglal helyet, és a manuál szerint azt mondja, hogy legalább 8-szor egymás után tapickoljunk rá, addig, ameddig nem hallunk egy hangot a klímából, hogy di. Na, akkor én 8-szor megnyom azt a gombot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Egy hosszú sipolást hallottunk, rátapickolok az Add the Device-ra, és akkor azt mondjuk neki, hogy Bluetooth, Discovering Devices, Add. Itt természetesen meg kell adjuk a jelszót. Ha megadtuk a Wi-Fi hálózatunk jelszavát, Next-re tapickolunk. El is menthetjük egyébként. És már ott látjuk is egyébként, hogy Solar AC, itt jobb oldalt mutatja egyébként, hogy most adja hozzá fele egyébként. Solar AC added successfully. És egyébként látja a hűtőszekrényemet is ugyanez az applikáció érdekes módon. Azt mondjuk neki, hogy done. Innentől kezdve már tudjuk irányítani. Telefonról is 23 fokra van beállítva. És azt mondja, hogy total saving 19.204 wattóra. Ez konkrétan 19,2 kWh, ugyanis én használtam már ezt a klímát elég rendesen, mielőtt az applikációt beinstaláltam. Nézzük át akkor ezt a kis applikációt. Tehát láthatjuk azt, hogy éppen milyen teljesítmény jön a napelemből, milyen teljesítmény jön a hálózatból, hány fokon vagyunk per pillanat, hány fok van a műhelyben, tehát középen mutatja, hogy 25 fok, 23 fok a beállított hőmérséklet. Hogyha lejjebb nézünk egy kicsit, van egy kibekapcsolás, hűtés-fűtés, ventilátor sebessége, de ezt a kis menüt felfele lehet egy kicsit görgetni, és akkor így látjuk itt a dolgokat, hogy mi van még itt beállítva. Eco Mode, Celsiusban mutassa, AC limiter, nagyon sok minden van itten. Ugye van a lámpa az csak annyit csinál lényegében, hogy kikapcsolja a kijelzőt a készüléken, hogy ne világítson. Hát nyilván a sebesség ugye az arra utal, hogy mennyire menjen a ventilátor. Ugye, hogy mozogjon a légterelő felle, vagy nem mozogjon. Ugye jobbra-balra is be lehet kapcsolni egyébként, de jobbra-balra nem mozog egyébként. Szóval ebbe a típusba nincs beépítve ez a dolog. Van egy Eco módunk, időzített kikapcsolás. Ki tudjuk választani egyébként, hogy Fahrenheitből Celsiusba szeretnénk látni. És van egy AC limiter. Most engedélyeztem egyébként, bár sokra nem megyen vele, hogyha nem is kap hálózatot. És természetesen ilyen különböző kis indítási, megállítási terveket adhatunk hozzá, hogy mondjuk kapcsoljon be reggel 8 órakor, és kapcsoljon ki délután 5 órakor. Tehát ha távol vagyunk az otthontól, addig hűtse le az otthonunkat, ameddig mi nem vagyunk jelen. És ugye a hűvös házba térünk haza.
de hát ezeknél a modern készülékeknél szerintem pontosan az lenne a nyerő, hogy folyamatosan eresztük működni. Bár az is igaz, hogy akkor tudunk spórolni, ha napközben fogyasztunk, és éjszaka meg nem nagyon. De egy lehűtött házba, hogyha este hazatérsz, az reggelre, hogyha fel is melegszik, következő nap újra le tudod hűteni. Ez is igaz. Tehát ezeket számításba kell venni. És van egy Historical Electricity. Totálba elhasználtunk, mióta a készüléket beinstaláltam, 28.683 wattórát, ugye ezres a váltószámunk, ami azt jelenti, hogy 28,6 kWh ment el összesen, és ugye ebből a dologból, ezt gondolom a gépnek a memóriája rögzítette. Igen, lehet itt a napok között menni. 18-a. Igen, errefele nem rögzített semmit, csak a végeredményt tudja. Márpedig lenne a végeredményünk az az, hogy azt láthattuk, hogy a 28 kWh-ból 19 ment el eddig napelemből. Hát azt mondom, hogy ez jelentős. Hát én bekapcsoltam a készüléket, és hagytam, hogy menjen 0-24-be mondhatni. Most nem volt bekapcsolva, mert távol voltam, és még nem volt installálva wifi, úgyhogy nem tudtam elindítani. Na, de nagyon szépen működik itt minden. Tehát ez az applikációnk. Lássam már ezt a hűtőszekrényt, hogy ez most hogy is van, mert ezt is megtalálta. Igen, ugyanerről az alkalmazásról működik egyébként a autós hűtőszekrényünk is, nagyon jó. Tehát akkor nagy valószínűséggel, hogyha én most a Smart Life-ba lépnék be, nagy valószínűséggel itt is hozzá tudnám adni a klimámat is, minden probléma nélkül. Ugye itt is van egy car fridge egyébként. Na hát ugye az a nagyon-nagyon jó ebbe, hogy alapvetően itt tudjuk integrálni a rendszert okos otthonba is akár. Azt nézzük már még meg, hogy ha most én menet közben csatlakoztatom a hálózathoz, akkor itt az applikációban jelezni fogja nekünk, hogy most már van hálózat is. Most csatlakoztattam. Gyakorlatilag a kis dugvilla ikon már megjelent a klimán, de nyilvánvalóan mindaddig, ameddig a napelemből kapunk megfelelő teljesítményt, addig úgyse fog a hálózathoz nyúlni. Abban az esetben, hogy ha pedig csak napelemről megyünk, és jön egy felleg, akkor szépen leszabályozza magát a készülék, mivel hát honnan szedjen energiát, hogy működjön. Csökkenti a teljesítményt nyilvánvalóan. Most elkezdte használni egyébként a hálózatot, mert most pont jött egy felleg. Igaz, hogy csak egy pillanatra, és már mutatja is egyébként, hogy most vette kicsit a hálózatból, és most nem szabályozott le, az előbb viszont leszabályozott, amikor elbújt a nap. De továbbra is hűtött, csak kisebb teljesítményen. Hát nagyon szuper egyébként, én azt kell, hogy mondjam. Egyetlen egy dolog maradt már csak hátra, mégpedig hogy véglegesítsük a helyzetet, ugyanis hát már be van járatva a készülék, már tudjuk, hogy működik, nagyon jó hatásfokkal teszi a kis dolgát, de még egyelőre ez új, úgy képzeld el. Várjál. Innentől kezdve ezt használt. De nagyon-nagyon jól fújja a hideget. Ez itt a lényeg. Nagyon-nagyon jól működik. Beváltotta a hozzáfűzött reményeket. Köszönöm szépen a Sunnywood Kft-nek, hogy elküldte a klímát, és hogy itt megtapasztalhatjuk, hogy milyen egy napelemes klímával hűteni, és majd későbbiekben fűteni. Természetesen a fűtésről majd egy külön videó lesz, ahol majd megnézzük gyakorlatilag, hogy mennyi az annyi. Ugyanis az előző klímám is alkalmas volt fűtésre, csak éppenséggel a hatásfok az hát nem volt kielégítő, maradjunk annyiba. Alapvetően egy ilyen 5-8 fokig egész jól tette a dolgát, 5 fok alatt viszont már nem igazán akart jól működni, inkább csak búgott. Na most ezek a értékek, amiket ez a klíma képvisel, sokkal-sokkal jobbak. Jó, egy csomó éve eltelt azóta, tehát egy sokkal modernebb technika. Szóval ez nyilvánvalóan sokkal jobban fogja tenni a dolgát, de azért majd meglátjuk, hogy hogy fog dolgozni ettől függetlenül. Szépen meg lesz ez számokba és mindenbe, ugye applikáció is van. Egy link lesz a leírásba, ahol megtekinthető, hogy milyen változatokban szerezhető be ez a klímaberendezés. Természetesen szereléssel együtt is igénybe lehet venni az egész szolgáltatást, szakli-pakli kiépítve napelemestől, tehát minden opció is járható.
Ha tetszett a videó, akkor nyugodtan dobhatsz egy lájkot, és nézz vissza később is, ugyanis jövök még érdekes tartalmakkal. A következő videóig is. Na csá!